Szükség van-e a termékekre? A világban állandó változó trendek és szükségletek vannak. Ahogy az emberi szükségletek változnak, úgy változnak a termékek is. Ilyen változó trend például a technológiai fejlődés. Emlékszik valaki a szalagos magnóra? A kazettás videomagnókra, videókölcsönzőkre, a floppira, a bakelit lemezre, és még lehetne sorolni millió terméket, melyre megszűnt a kereslet. Levelezésben küld valaki postai levelet, képeslapot? A fényképet elő kellett hivatni, ma pedig több ezret tárolsz a számítógépeden. Ahhoz, hogy megtarts egy előadást, el kellett utaznod több száz kilométerre, és az embereknek is oda kellett utazni. Ma egy webkonferenciát több ezer kilométerről is meg tudja hallgatni egy munkatársad. Ettől függetlenül egy rendezvénynek nagyon fontos szerepe van az üzletépítésben. De ez egy másik videó. És vannak az állandó trendek. Az egészség igénye, a szépség iránti igény, anyagi biztonság iránti igény, a szabadidő eltöltésének igénye, az utazás igénye, és még sorolhatnánk. De azt hiszem, a világunk állandó része lesz, akár tudomásul vesszük, akár nem, a mesterséges intelligencia is. Aztán vannak az emberi szükségletek, az elismerés igénye, a valahová tartozás igénye. A TIENS ezeket az igényeket is kielégítheti. A tudomány és technológia fejlődése forradalmasította az egészség megértését és annak fenntartásának módját. A betegségek megelőzése és gyógyítása már nem elegendő az optimális jóléthez. Manapság az igazi minőségi élet eléréséhez egy holisztikus megközelítés szükséges, amely magába foglalja a fizikai, mentális és érzelmi jólétet. A TIENS termékei kifejezetten a test harmóniájának helyreállítására lettek tervezve. A TIENS termékeit megismerve értékes információkat találhatsz a táplálék kiegészítő termékeiről, beleértve összetevőit, mint például vitaminok, ásványanyagok, antioxidánsok, valamint azok potenciális hatásait az egészségre, testsúlyra és az általános jólétre. Én azt mondom, adjuk meg Istennek, ami Istené, császárnak, ami a császáré. Felkészült profi szakemberek tartják a termékbemutatókat a termékekről. Ne akarj orvost játszani. A te feladatod az információ átadása, vagy a termék tapasztalat elmondása. Az orvosok kezelik a betegségeket, de az egészségről mindenkinek saját magának kell gondoskodnia. Az emberek előszeretettel kenik másra a problémáik felelősségének a megoldását. Az államnak kötelessége gondoskodni rólam, az államnak kötelessége gondoskodni a gyógyításomról. Mondok egy szörnyű hírt. Mindenért te vagy a felelős, előzd meg a problémákat. Mivel rengeteg termék van, így most nincs idő a termékeken végigmenni, de meg tudod találni őket a cég honlapján, YouTube csatornáján és Facebook csoportokban. A rendszeres heti webkonferenciákon felkészült profi előadók mutatják be a termékeket, és minden kérdésre választ kaphatsz. Mint mondtam, nem lehet felsorolni minden terméket, de 2 terméket kiemelnék, amit a legtöbben vásárolnak, és amivel mérföldes léptekkel haladnak a munkatársak az üzletben. De természetesen mindenki saját maga dönt, melyik termék szimpatikus neki. Németországban a sláger termék a gyümölcs és zöldségtisztító készülék. Ez már a 4. generációs készülék. Én még az első generációba vettem, és még ma is működik. Nagyszerű választás saját részünkre, vagy akár ajándéknak is. Törökországban pedig az Airis egészségügyi betét csomagos slágertermék. Egy nő élete folyamán kb. 15 000 betétet használ el, és az sem mindegy, milyen minőségű és milyen ára van. Ha valaki tagja a rendszernek és ajánlja is a termékeket, akkor akár ingyen is hozzájuthat a havi szükséges termékhez. Mennyi pénzt lehet megspórolni csak ezzel az egy termékkel? Ezeket a termékeket én a gyors induláshoz javaslom, természetesen ki lehet egészíteni a cég étrendkiegészítővel, kozmetikai termékeivel és wellness termékeivel.